Sziasztok! Én Csuri vagyok, és ma Robloxban az Escape Tsunami for Soccer Players nevű játékkal fogok játszani. Kéne szerezni most egy jó focistát. Addig játszok, ameddig nem szerzem meg Messit vagy Ronaldót. Onnan tovább már nem tudok menni. Mi szemireálos? Nem tudtam. Na, megválj örül, jó lenne. Ó, no. De ez mi volt? Utána ugrottam. Hogy lehet fejleszteni a izét? Hogy hányat tudjak megfogni? Vagyis itt nem lehet. De lehet. Valahol biztos lehet. Jó, mindegy. Vonom. Kéne nekem valami, ami jó. Azt meghaltam. Nagyon veszek speedet. Erre már nincs pénzem. De még elérek, nem érek. Bocsánat, ha halkan beszélek, csak most nincs mikrofonom. Ugye még kezdő vagyok. És nem iratkoztok fel rám. Szégyeljétek magatokat, hogy nem támogattok engem. A Maradona nem is így nézett ki. Ez mi? Ez mi? Ez mióta hasonlít ez Maradonára? Hát erre inkább azt mondanám, hogy az mi az a kopasz volt? Az ott mi? Az mi az a kopasz volt ott? Erre inkább Neymart mondanék amúgy. Jó, mondjuk argentin mezben van. Menjél már át, kisfiam. De nem érdekelsz. Nincs Robuxom ezen az akkumon. Szerezni fogok egy Ronaldót. Mert ez a videózós akkum, mert az igazi akkumon van Ronaldóm. Csak azzal nem szoktam videózni, mivel annak a neve az igazi nevem a valóságban. És nem szeretném, hogy ezt megtudjátok. Ha? De mi? Hát de bent voltam. Mi ez a csalás? Ez mi? Ezt ti is láttátok. De már bent voltam. Ó, no. Super fast. Most még elérek odáig. Ezek már ilyen mitikek, ha jól látom. Az nagyon gyors, extrém. Ilyen mitikek. Most nem ott. Neymar! Mi a fú? Mármint bocsánat, de mi ez? Cristiano! Ott látok egy Messit, mennyit termel? Na. Inkább nem érdekel. Inkább viszem a Ronit. Miért vagyok ilyen lassú vele? Haló, de ez mi? Jó, inkább eldobom. De lelassultam, ez mi volt? Ez mi? Ez a csalás? Hát lelassított. Nem baj, egy kicsit közelebb hoztam. Remélem addig nem tűnik el, ameddig odaérek. De biztos el fog tudni.
Mert a játék utál engem. Ne. Ott van Ronaldo. De nem tudok érte menni, hát ez mi? Hát lelassulok, hogyha megfogom. De mi ez? Mi ez a csalás már? De mi ez? Így nem lehet menni. Mi ez a csalás? Hagyjál már! Nem vásárolok. És itt kéne a VIP. De hogy lehet így csalni? Mi ez? Mi ez a csalás, hogy nem lehet elhozni? Adja pénzt. Ez nem kell. Az rare. Adja speedet. Ti meg adjatok pénzt. Nem engedi a játék, hogy oda menjek. És nem engedi, hogy elhozzam. Mindegy, akkor most hozok egy micsiket. Ezt eladom a Haalandot. Megyek most. Én most már bármit megteszek a Ronaldoért. Mi ez? De mi ez? Mi ez a csalás? Mi ez? Elegem van. Ki fogok rage. Ez meg bezzeg amikor meg kéne halnom, akkor nem halok meg. Amikor belmegyek a hullámba, nem halok meg, de amikor nem, akkor meg igen, ez mi? Szalát kéne hozni, vagy Nikó többet termel. Rafael, te kell lesz. Fussál! Nem fogok odaérni el. Ott... Nem lehet menni, de ez mi ez a csalás már? Nem lehet menni. És most fog jönni a leggyorsabb. Amikor nyilván most kell jönni a leggyorsabbnak. Amikor épp, hogy el tudtam vele indulni. Nyilván. Nyilván elegem van már. Persze, és meg a leglassabb is elér. Nyilván. Persze, nyilvánvalóan így kell pont. Direkt így csinál. Hogy... Jó, akkor hozok egy mitiket. Egy szalát. Jó lesz az is nekem. Aztán...
Ne, Roberto Carlos, Roberto. Most jössz velem. Megyünk Robi Carlos. De ennél is lelassulok, ez mi? De mi ez? Mi ez a csalás? Most még talán el tudok érni, nem. De miért? Miért? Mi ez a csalás? Akkor legalább csak egy legendarit had. Persze, és meg a leglassabb is utolér, nyilván. Jó van, hagyjál már, mi ez? Mi ez? Mi ez? Hú, te. Jó van, hagyjál békén, elegem van ebből. Soha többet nem csinálok erről a játékról videót. Maximum, hogyha tetszik nektek az, hogy ennyire kirégyelek. Jó, tehát, hogy 20, nem 10 like-nál lesz második. Elegem van, sziasztok! 10 like-nál lesz második része ebből a játékból. Nem sikerült szereznem semmit, na de én csuri voltam, sziasztok!